amit itt megtanulok, azt nagyon jól lehet alkalmazni a közúti közlekedésben is. Sokkal biztonságosabban vezet az ember. Nem csak azoknak ajánlom, akiket érdekel a pályaautózás is, hanem azokat is, akik szeretnek vezetni, akik úgy ülnek be a kocsiba, hogy ők ezt most élvezni fogják, sokkal jobban fogják élvezni, hogyha nyugodtabb és stabilabb a vezetés.